És hogy olyan sok kihívással kell szembesülni, intellektuális kihívással is. Ennek rendre meg kell felelni. Tehát a kulturális antropológia tanszék azok közé, a tanszékek közé tartozik, ahol a diákokat folyamatos megmérettetések elé állítják, és elvárják tőlük, hogy jól teljesítsenek. És ez nem csak egyfajta szigorú poroszos rendszerben, hanem ösztönzőleg jutalmazólag. Tehát ez egy különleges tanszék a magyarországi oktatási rendszerben. Még mondjak valamit? Én úgy kerültem kapcsolatba az antropológiával a rendszerváltás környékén. Ez tök érdekes, ezek itt tökre összefüggnek. Szóval a rendszerváltás környékén voltam én egyetemista, 92-ben kezdtem az egyetemet, és két nagyon meghatározó élmény volt, ami az antropológiára vezetett, és az antropológiához. Az egyik az, hogy engem töriszakra vettek föl. Itt a rendszerváltás idején rengeteg addig elfojtott előítélet jutott a társadalmi nyilvánosságra. És hát ez nagyon nem tetszett nekem. És akkor láttam, hogy indul a bölcsészkaron, illetve már előtte indult, 90-ben alapították a tanszéket, a kulturális antropológia szak. Tehát már voltak, akik jártak ott, a felsővévesek is, és hogy lehet ilyet tanulni. És az volt, hogy akit felvettek egy szakra az egyetemre, az jelentkezhetett egy alapozó képzésre, egy éves képzésre az antropológiára is. Voltak más ilyen B-szakok is, az antropológia is egy volt ezek közül. És egyik délután 6 körül bementem a tanszékre, hogy feliratkozzak, mert föl kellett iratkozni. És a Boglár volt bent. És a Boglár, aki ugye a tanszékvezető volt, aki ennek az egésznek a megálmodója volt, meg aki kivitelezte ezt a tanszéket, ő ott volt még. És behívott, és elkezdett velem beszélgetni. És az volt a nagyon izgalmas, hogy nem csak mesélt nekem a tanszékről, hogy ez a tolerancia, a kulturális relativizmusnak a tudományát képviseli, hogy emberek közé kell menni és a terepmunkát végezni, hanem arra is kíváncsi volt, hogy engem mi érdekel. Tehát ez a rögtön egy partneri viszony kommunikált felé. Elmondta nekünk azt, amit aztán majdnem minden óráján elmondta később is, ami nekem alapvetően fontos volt. Amellett, hogy élő közösségeket kutatunk. Hogy ilyen tudomány is van, ami élő közösséggel foglalkozik, nem beül a levéltárba, a könyvtárba, stb., hanem valóban megismeri azokat a folyamatokat, meg azokat az embereket, akik őt érdeklik. És ő mindig elmondta ezen túl, minden órán, hogy az antropológia szakma is és ügy is. A szakma az, hogy meg kell tanulni a módszertant, az elméletet, de itt nem áll meg a dolog, hanem el kell menni és tapasztalni kell terepen. Hát el kell menni emberi közösségekbe, ott kommunikálni kell, ott tapasztalni kell, és hogy igazából ezt a szakmát csak úgy tudjuk megtudni, hogy csináljuk is. Ez baromira tetszett, mert azt mondta, hogy ez egy ügy, mert úgy lesz itt társadalmi béke, vagy úgy fogunk tudni nagyobb konfliktusok nélkül, előítéletek nélkül, vagy legalábbis az előítéletek enyhítettebb előítéletekben élni, a magyar társadalomban is, hogyha mélyebben megismerjük egymást. Én Brazíliában születtem, apám diplomata volt, és 1927-től 42-ig, tehát 14 évig volt konzul São Pauloban, és eközben születtem. Brazíliát is meg szeretni ismerni, indiánokat is meg akarni látogatni. És elvittem magával a bátyámat, nővéremet, és ez 1939-ben történt, és Közép-Brazíliáig, az Araguaia folyóig mentek el, és a folyami szigeten, Bananal szigetén 3 törzsel találkoztak. És hát nagyon kalandos körülmények között, amint ezt az elbeszélések is tudatták velem, plusz a fényképek, és aztán megérkeztek egy határtalan néprajzi gyűjteménnyel, és a lakásunkban az ki volt állítva hónapokig, akár kijött diplomata, újságíró, rokon, az mind láthatta. És az indián kunyhók szaga lepte el az egész lakás, mint most is érzem, hogy beszélek róla, ez a bizonyos füstös kunyhószag. De felkészültem az első terepre. Nambikvára között működtem, betegségeket szedtem össze, egy maláriát, dizentériát, stb. Úgyhogy abba kellett hagynom. Különböző kisfilmek készültek, formai játékokkal akartam foglalkozni. Csináltam 2 ilyen filmet, az egyik Rondó. Az alaptéma az volt, hogy az egyik Geographical magazinben találtam egy fotót,
vagy a tányérajkú indiánok fejjel lefelé nézik a Geographical Magazine-t. Mondom, hát ez az én témám. Ez két világ. És akkor kétszer csináltam meg ugyanazt a rondot. Ugye egyszer az indiánok szemszögéből fejjel lefelé, majd megfordítottam az egészet. Ez egy 5 perces film volt, Bartók zenét tettünk alá, Divertimentóból egy rondó részletet, és ezzel díjat nyertünk itt-ott. Ugye később, amikor a 67-68-ban a Piero indiánok közé jutottam Venezuelába, ott aztán ez döntő volt, hiszen az irodalomban is lehetett sejteni, hogy a mindennapokban is jelen vannak a mitikus énekek. Tehát tulajdonképpen szabályozza a magatartását az embereknek, és akkor nyilvánvaló volt, hogy nekem erre koncentrálnom kell. Amikor megalakult itt a kulturális antropológia tanszék 1990-ben, akkor mi már tudatosan szerveztünk kurzusokat, volt egy videotechnika, volt egy vizuális antropológia elméleti kurzus, és volt filmezés. De itt ebben részt vett részben Kunt Ernő, Tali János, Csorba Judit. Volt egy időszak, amikor magam is tartottam ilyen előadásokat. Nekünk a terepmunka az egy szentség. Ez semmelyik másik egyetem nem tartja annyira fontosnak, mint mi. Nem lehet véletlenül a kezdet-kezdetén 130 napban szabtuk meg, hogy addig nem kap diplomát, amíg 130 napos terepmunkája nincs. Ehhez hozzátartozik az is, hogy egy vizuális képzést is kap, meg terepmunkamódszertan, technikákat, stb. Tehát én ezt tartom a legfontosabbnak, hogy az a 106 ember lényegében, talán 2 kivételével mind terepmunkáról írta a diplomamunkáját. Amikor azt mondjuk, hogy a terepmunka hihetetlen fontos, akkor nem jelenti azt, hogy ne olvassanak. De azt szeretném mondani, hogy a könyv nem oldja meg a terepet. Tehát lehet egy elméleti felkészültség, tehát van egy orientáció fejemben, hogy nagyjából így gondolkodom. Oda megyek a terepre, felmérem, és utána olvasom el mindazt, amit írtak. De azt tudnom kell, amit írtak róla. Az a par excellence módszertan, résztvevő, megfigyelő, ez empátiát követel és toleranciát. Tehát mondhatnánk, mi toleranciát is tanítunk. Mai napig nálunk, és ő is benne van abban, hogy nem fogadjuk el az olyan szakdolgozatokat, ami nem teremtünk. Hiába írna az antropológia elmélet történetéről, az nem érdekel, ez a tanszék nem vagyista, vagy hajlandóság, vagy egész például kultúrás antropológiára való nyitottság, vagy amerikai típusú, mert azt, amikor megalapítottuk Magyarországon, akkor ez volt a szövege, hogy amerikai típusú kultúrás antropológia, és az magáról mindig szerettem mondani ezt, hogy relativista, holista, komparativista, és akkor a Franz Boas iskola teremtését szerettem belemagyarázni a Boulár iskola teremtését. Tehát ugyanezt mondani, hogy akkor ő is teremtett egy iskolát. Ami nehéz megmondani, hogy akkor most azért, mert szóval ez is egy kérdés, hogy akkor vannak-e iskolák, vagy egy irányba úsznak-e halak, vagy sok irányba úsznak. Közünk nyitott volt erre, és hajlandó volt a Bogárral beszélni, ő bárkinek megadta a lehetőséget. Elmentünk sörözni, vagy ott maradtunk a tanszéken, és átdumáltuk, érdekelt, hogy hol tartok a kutatásaimban, ha tudott, segített úgy is, hogy ismerősöket szerzett, akik segíthetnének, akik a specifikusabban értenek a témához, elküldött hozzá engem, meg mindannyiunkat. Tehát, hogy menedzselte a szakmai dolgokat, amik, hogy előrébb jussunk, és folyamatosan nyomon követte ennek az emberi oldalát is. Tehát igazából a barátunk volt, az apánk volt, és a mesterünk volt egyszerre. És az volt a szép, hogy valami olyan fajta nyitottság és szeretet vezérelte őt, ezek most ilyen nagy szavaknak hangzanak, de tényleg így volt. Egy olyan motiváció vezérelte őt, és ez volt a legnagyobb értéke. Plusz ugye, hogy nagyon hiteles volt. Tehát, hogy ő egyrészt az óráit úgy építette föl, hogy az elméleti tudás mellett mindig beszélt a saját kutatási tapasztalatairól, és azokról a hibákról is, amiket ő elkövetett a terepmunkai során. Tök őszintén beszélt róla, így nagyon jól összeért. És volt olyan, hogyha mondjuk terepen voltam, és már nagyon kész voltam, akkor fölhívtam. Még volt, hogy Izraelből is fölhívtam egyszer, mert nagyon padlón voltam, és akkor abszolút bíztatott, hogy ott vagy, miért vagy ott, gondolkozzál már, ne rinyáljál, csináld tovább, és ez tök sokat jelentett, hogy mindig volt kihez fordulni, ez tök fontos volt. Akik tanítanak a tanszéken, azoknak egy része ez a generáció. Tehát, hogy a Boglár tanítványainak a köréből kerültek ki azok, akik itt tanítanak, illetve még páran az Algergely András, meg a Kézdi, meg a Sárkány, aki a kollégái voltak, de elsősorban aki napi
aktivitással dolgozik nem sokan vagyunk. A tanszéken mi még Boglár tanítványok voltunk, a Prónai, a Bakó Bogi, meg én is, meg még a Sába is. És az az érdekes, hogy az utánunk jövő generációk viszont már csak rajtunk keresztül ismerik nagyjából a Boglárt. És a partnerként, a mellérendeltség nagyon fontos. Tehát, hogy a diákokat ne úgy kezeljük, mint egy hatalmi státuszban alá is felérendelve, hanem mint olyan munkatársakat, vagy kollégákat, egyenrangú partnereket, akikkel együtt gondolkozunk el a kutatásaikra. Tehát attól még, hogy valaki tanár, mert régebb óta műveli ezt a szakmát, vagy diák, mert még rövidebb idő, vagy kevesebb idő óta műveli, ez ne legyen különbség. Nem ez a lényeg, az, hanem egyet akarunk, és hogy ebben segítsük egymást. És azt, hogy az ember igen, tanuljon akár a diákai is. Mert egy közösség, tehát ezt akkor erősít, hogy mi összetartozunk, és milyen jó, mert szeretjük egymást, és van egy ilyen is, hogy hiába a tudománynak nincs köze ehhez, hogy szeretjük egymást, mi akkor is. Ez egy ilyen tanszék. Itt a Papriki, meg a Bakó, Boglár, Pesmet, Sába, Prónai, Csaba, Boglár, szeretik egymást. Ez egy Boglár örökség aztán. Mert ez tök mindegy, hogy ki milyen, mit tudom mi, mert ez fontosabbnak, vagy ez nekünk legalább olyan fontos, mint az, hogy most tudományosan milyen iskola, meg kinek van igaza, meg. Szerintem ezért működhetett, meg működik a nagy. És szerintem ezt a diákokra is, tehát ez így működik, ami ennek a szülők, ennek a gyerekek, és a tanárok, a diákok, és ez így. Szerintem ez a saját, tényleg, hogyha most a Boglárhoz persze miért, mert akkor nekem a kötődésem a Boglárhoz egy ilyen személyes, és a szeretetről fog szólni végül, nem pedig az, hogy milyen tudományos, nem tudom micsoda, és akkor ezt magyarázom bele, ez öröksége, akkor ezt. Csak ezt sose írtuk meg, ezt most találtuk itt ki, beszélgetünk, vagy most beszélek, találtam ezt ki. Hogy lehet, hogy ez a Boglár öröksége, vagy a Boglár iskola lényege. Az emberek szeretik egymást. És akkor ezt képzeljétek el alkalmazni, lehet a telepen is. Hogy akkor persze, nem szeressük el a cigányokat, de akivel terepmunkát Koásznak volt a nagyon jó barátja, és az összes ilyen antropológusnak mindig volt valami jó barátja, és azért tudtak jó műveket írni, mert hogy jó viszonyba kerültek most akiket utálnak, nem lehet ott terep, és akkor lehet, hogy akkor ez az antropológiai lényege, nem tudom. Ez a reklámnak van. Ez a tanszék, a legjobb tanszék a világon. Itt vannak a legjobb arcok, és a legokosabb. Nem. És egy könycseppet borról jöjjük. Azt nem a sarkával. A remekül társaság miatt Zoli biztos hiszek. Nagyon szeretem a tanáraimat is, hallgatótársaimat. Úgy érzem, hogy itt kibontakozható minden. Például Miklós az egyik tanárunk. Igazából ez a disziplina az, ami szerintem a legérvényesebb minden társadalomtudomány disziplina közül, és ami a legközelebb áll ahhoz, ahogy én a világot látom. Ahogy a kulturális antropológia az etosza, az emberközpontúsága, az nekem nagyon szimpatikus. Hát gyakorlatilag ezért vagyok itt. Ja, hát szerintem a tanszék tök jó. Mert hogy úgy értem, hogy hát vannak jó könyveink. A másik, hogy szerintem egy nagyon jó kollegiális viszony van az emberek között, mind a hallgatók között, mind a hallgatók és tanárok, mind a tanárok között. Egy ilyen tök jó együttműködésen alapuló kapcsolat van, amiben tudjuk egymást segíteni, egymást tudását segíteni, és hogy úgy általában egy ilyen hangulatú közösségben sokkal jobban lehet dolgozni szerintem, kutatni, hogyha egy ilyen háttérből jön az ember, mint hogyha mondjuk egy ilyen személytelen, hivataloskodó közegből érkezne. De ez is egy ilyen szépsége, hogy rengeteg eltérő módon lehet művelni magát, az antropológiát. Ez a kötetlenség, ami
ami szerintem sokkal jobb tudományos munkatanulmányi eseményeket és sok jobb hangulatot eredményezhet, mint hogyha meg lenne mondva, hogy ez itt az antropológia módszertana, és akkor így kell csinálni. Tehát, Meg tudsz fogni, nem? I'm interested in the whole topic because water pipe always plays a very important role in my life. It's a cultural habit for me. I think it's very good thing to spending time together with my friends or with my parents at home. Another Oriental customs or matters appear in city. Think about spice, furniture, clothes, accessories or food, for example kebab, or drinking tea, coffee in a tea house or in a cafe. We can talk about the affinity to the East. New thing, it evolved into quite a lot of problems and conflicts on many different territories. There were social problems, economic, political problems, and I think the most important of these problems are related to the identity of these newly arrived people, and particularly to the public symbolic representations of these identities. I can mention things like polygamy, the hijab, different marriage customs. So these topics became a part of the public speech and also of political speech, and there were quite a lot of conflicts and problems relating to these things.